Mikor érdemes elkezdeni nyelvet tanulni, és valóban nehezebb felnőtt korban? Riportunkban utána járunk, hogy hány éves kortól lehet hatékonyan nyelvet tanulni, és kiderítjük a tévhiteket is. Az is kiderül, hogy lehet-e még 50 vagy 60 felett új nyelvet elsajátítani. Nyelvtanárnőt kérdezünk. Az agyunk biológiai adottságait figyelembe véve a nyelvtanulásra való készség a 0-tól 7 éves korig a legerősebb. Ettől kezdve fokozatosan csökken, de a megfelelő módszerrel bármelyik életkorban lehet egy használható nyelvtudást elérni. Sokan úgy gondolják, hogy egy korai életkorban elkezdett második nyelv tanulása megzavarhatja az anyanyelv rendszerének a kiépülését. Én ezzel nem értek egyet, mert az óvodáskorú gyerek, aki kétnyelvű, sokkal érzékenyebb a nyelvi rendszerek és a nyelvi kifejezések finom különbségeire, és így a saját anyanyelvét is sokkal kreatívabban használja. A nyelvtanulással kapcsolatosan a legnagyobb mítosz, tévhit az, hogy szükséges nyelvérzék egy nyelv elsajátításához. Véleményem szerint a nyelvérzék, mint vele született készség nem létezik, hanem ez tanulható és alakítható, és egy sor részkészségnek az összessége, ide tartozik például a memória, a szókincstanulási stratégia, a hallgatás utáni szövegértés, a koncentráció és nem utolsó sorban a szorgalom. Felnőttként nem csak nehezebbnek tűnik egy nyelvnek az elsajátítása, hanem valóban az. Több okból kifolyólag először sokkal nagyobbak az elvárásaink saját magunkkal szemben is. Ezen kívül ugye félünk hibázni, és ott vannak a tanulászavaró tényezők, a család, a munkahely, de egy megfelelő módszerrel felnőtt korban is lehet nyelvet tanulni. 50 és 60 év felett is nem csak lehet nyelvet tanulni, hanem végtelenül hasznos. Csökkenti a demencia kockázatát, stimulálja a memóriánkat, ezen kívül a személyiségfejlődésünkre is jótékonyan hat, ugyanis a sok kicsi apró siker önbizalmat ad, az önbizalom pedig az önbecsülést segíti, és Lombkató szavaival fejezném be, ő mondta, hogy nyelvtanulásnál elengedhetetlenül szükséges az önválveregetés.